Szia Robi, köszönöm, hogy meghallgatsz. Tehát azonos kulturális talajon állunk, azonos korosztályból. Végigkövettem ugye a szélső középtől az elveidet, tudásodat megismertem. Na most ugye jogban én kezdetben nem nagyon fogtam fel így az alkotmánytörténeti adást, csak így a múltbeli, tehát a nem régiben átélt események sorában. Akkor ugye az egyik tanárom, Tóth Zoltán József nagyon szimpatikus volt, és helyeselte azt a sok észrevételemet, és 3 tézist kéne felállítani így a Szent Koronatanban. Ugye én a direkt demokrácia híve vagyok, és Svájcban dolgoztam kint, ahol én a pozitív megtapasztalását láttam, ugye a gazdaságra jótékony hatását. Ugye a svájciak úgy bizonyos értelemben, tehát nagyon civilek, nagyon gyökerek, tehát nagyon sajátos világ, tehát kritizálni lehet szociológiailag, de jogilag, alkotmányjogilag a relatív ugye az egyik legjobb, és a civil jog ugye is sokan választják a svájci civil jogot. Tehát ha a magyar hagyomány, tehát hogyha be akarjuk csempészni a direkt demokráciát, ugye ezt az oligarcha parlamentet mondjuk, ami elvesztette a népszerűségét, ugye mondjuk le lehetne váltani, akkor szerintem ilyen meglátással lehetne leváltani, ami ugye a választási demokráciához hirdet mást, és nem pedig egy egyeduralkodót, egy autokratikus diktátort jelöl meg, ugye mint a mi hazánk mondja, hogy a demokráciának semmi haszna nem volt 34 éven át, de nem volt demokrácia, tehát egyszer sem mi szavaztunk, hanem arról szavaztunk, hogy ki szavazzon helyettünk, ki vitatkozzon helyettünk. Én ahány emberkét megkerestem így a Momentumból, vagy jobb oldalról, így értelmesebbeket, helyeselték ezt a szintetizálást, hogy tehát ez az a pont, ahol a jobb és baloldalba sokak egyet tudnak érteni, akik megelégelték azt, hogy helyettük ostoba parlamenti képviselők szavazzanak. Na most ugye történelmileg, technikailag meghaladottá vált ugye a kezünkben lévő mobiltelefonnak, annak áldásos hatásának köszönhetően a képviseleti rendszer. Ugye a képviseleti demokrácia teljes kudarcot vallott, és most már egy mobiltelefonnal tudnánk szavazni, egy biztonságos applikációval. Egyébként ugye a úgynevezett csalásokat, vagy csalásgyanút ugye az informatikusok mindig felfedik, a hatóságok, akik nem lépnek. Tehát ha a választási bizottság és a hatóságok decentralizáltan lekapcsolhatják ezeket a csalókat, akkor bizony ugye teljesen biztonságos a rendszer. Tehát itt azért voltak nagy botrányok az USA-ban, vagy nálunk is, mert nem volt következménye, 3 napon belül ledarálták az iratokat, de mondjuk Ausztriában ugye azonnal új választást írnak ki abba a körzetbe, ahol probléma volt. És hogyha ez a nép kezébe van, akkor meg pláne, tehát így decentralizáltan. És az a lényeg, hogy nem többség alapon, hanem a különböző pártoknak, mindenkinek lenne egy hatósági része, tehát vagy azoknak az embercsoportoknak, akik megszavaznak valakinek bizalmat, tehát egy ilyen választási serifnek mondjuk. Tehát nem lenne az, hogy akkor a választási hatóság, aki mondjuk lekapcsolatná a csalókat, az csak egyik párt vagy másik párt mondjuk csak a Fidesz kezében van, hanem akkor mit tudom én, akkor legyen nem tudom 30% a Fidesz kezébe, 30% ahogy mondjuk kijön mondjuk a DK, meg a Mi Hazánk, meg mindenkinek a kezébe, aki annyi százalékot ért el, akkor annyi ilyen ellenőrző serif, aki bizony oda lőhet, ugye ilyen informatikus háttérrel,
tehát megindulhat, ugye? Tehát egy ilyesmit kéne elképzelni. Egyébként társasházakban is az van, hogy ugye minden a közös képviselőt megszavazó kezébe van, ugye annak a csoportnak, de ugye a másik csoportnak meg nincs ellenőrzés, tehát nem tagja a számvizsgálóbizottságnak, tehát ezért hibás ez a társasházi rendszer, nincs meg a fék egyensúly elve. Na most ugye a Rákosmezei országgyűlésben ez megvolt, nagyon sok fejlett jogintézmény volt, tehát volt úgynevezett negatív szavazat is, ugye az, hogy József császár nem királyunk, tehát a királyt mindig választották, sosem úgy volt, hogy ugye csak úgy trónra került. Tehát a magyarok azért ugye, tehát a Dunajegén megválasztották Mátyást, Árpádot pajzsra emelték, tehát megvolt a jogtörténeti hagyománya az, hogy választás útján lehet királynak lenni. A Velencei követ beszámol arról, hogy 43 000 nemes szavazott, ő elég negatívan látta, de hát nyilván azért, mert nem tudta lefizetni úgy, mint egy másik ország, mit tudom én, Szerbia despotáját, hogy le lehetett fizetni. Ugye a magyar 43 000 nemest egyet-egyet talán megvetett, de nem tudta egyenként megvenni, megzsarolni, kényszeríteni valamire, vagy lejáratni. Tehát így 43 000, mint a hidra feje, egyszerűen nem lehet részt találni a pajzson. Na most ugye ehhez azért kell egy olyan, hogy a törvénytudás, stb. Tehát az, hogy ki szavazhat, az egy jó kérdés. Tehát mondjuk egy 100-as IQ, vagy egy vizsga, hogy az alapvető törvényeket ismeri, egy kulturális minimum, hogy szavazhasson, illetve a szavazás előtt abban a témakörben mondjuk egy ilyen beugró kérdés, mint most van ugye ilyen zárt helyi, vagy ilyen tesztszerű valami, ami a szóbeli vizsgák előtt szokott lenni mostanában az egyetemeken. Tehát lehet, hogy mondjuk a Belgrád-Budapest vasútvonalról mondjuk lenne 10 kérdés, hogy látszódjon, hogy elolvasta az anyagot, tehát nem a levegőbe szavaz. És tehát így meg lehetne ezt csinálni, illetve meg lehetne csinálni azt, hogy ugye hogy ne essen ki esetleg, tehát mondjuk annyit kellene a nem nyert embereknek, hogy akkor egy olyan személy, akibe megbízik, tehát egy likvid demokrácia szerint, de nem területi alapon, mert az abszolút nem demokratikus a területi alapú szavazás, tehát bizalmi alapon mondjuk megbíznak akár a romák, egy vajdát, vagy a Jehova tanúi, a német Sanyit, a hídgyűlisek, hogyha ők pusták szavazni, de hogyha ő nyilván meg akarja tartani a jogát, hogy szavaz, akkor ő szavazzon, illetve lehetséges esetleg, hogy így a downkorosok, gyerekek, nyugdíjasok, tehát már a leépültebb ember helyett a gyámja szavazzon, tehát így akkor tényleg az is lehetővé válik, hogy mondjuk akinek több gyereke van, annak ilyen szempontból a gyámként, ugye vélelmezett képviselőként ugye a gyerekei nevébe szavazzon, így a likvid demokrácia mondjuk egy ilyen hibridizálva lehetne a direkt demokráciával. Ugye régen ugye a városi küldöttek voltak, tehát a királyi városok küldöttei ott voltak az országgyűlésben, tehát ott sem csak az volt, hogy direkte a nemesség, mint ugye kiválók szavaztak, tehát egy politája, egy fajtája volt, ugye, hanem tehát ez egy direkt demokrácia, egy jó demokrácia, de ezt hát sokkal jobban tudod nálam, de nyilván egyszer mondjuk volt, hogy a Cílei nádor mondjuk 20 000 német vasassal jelent meg az országgyűlésen, akkor nyilván kevésbé volt ez demokratikus, akkor nyilván akkor nagyobb hanggal, nagyobb mellénnyel szavaztak az ő pártjára az emberek. Tehát nyilván ez korszakonként, évenként változhatott ugye ennek a demokratikus jellege, úgy, ahogy manapság is ugye minden változik, évről évre, hónapról hónapra, ugye Covid van, háború van, tehát nyilván ki lehet ragadni dolgokat, de ugye az én szempontom ugye a direkt demokrácia, tehát én inkább ebbe hiszek, ennek a
színezőkönyvét színezem, és ezért annak megvannak akárhogy is a valóság alapja, amit mondok, és ezt méltatlanul sajnos a mai jobboldali pártok, akik a Szent Koronát mutogatják, mint érvet, ugye ez csak egy király talpának a csókolgatásába merülnek ki végül is, meg a Szent Korona ő felségében, meg ilyen öreg hortista bácsik egymás vállapjait ugye porolgatják, de sose beszélnek erről,